Négyesi tanár úrnak a gondolatmenetéhez csatlakozva nekem is nagyon nagy öröm az, hogy évente legalább egyszer sikerül találkoznunk, és lassacskán talán már egy nem szerintelenség azt mondani, hogy egy kis szellemi műhely szerveződik ezekből a szakemberekből, akik mindenféle tudományterületet képviselnek, és azt gondolom, hogy ez az, ami minket előre fog vinni, és talán még akkor se kell megijednünk, hogyha nem oldunk meg minden kérdést 3 éven belül. Én nagyon örülök, hogy ennek részese lehetek, és az előttem lévő 2 kiváló előadásnak a gondolatmenetét folytatva én is egy kicsit arra szeretnék rátérni, hogy hogyan lehet a tárgyakat a csatához kötni, milyen tárgyaink vannak a csatából, és nyilván itt az egyik legemblematikusabb kérdés az a tömegsírnak a feltárási anyaga, ami eddig talán még kevésbé került bemutatásra. Elhangzott ugye itt a előző előadásban az, hogy 2 fronton fut a kutatás, az egyik az egy extenzív tevékenység, fémkeresős terepbejárás, a másik az ennek mondhatni a fordítottja, amikor 8-10-12 órákat gubbasztanak kollégák, hát 15 négyzetméternyi terület fölött talán, és töltik azzal az idejüket, hogy minél precízebb dokumentációja legyen egy egyedülálló régészeti történeti jelenségnek. Ez a dokumentáció ez már tavaly is bemutatásra került részben, tehát mind a tömegsír feltárásának a menetéről, mind a kutatás történetéről, mind pedig az antropológiai feldolgozásáról a tavalyi, illetve az idei kötetben is lehet olvasni. És amivel szeretnénk most még egy lépéssel előbbre jutni, az pedig a tömegsír anyagának az ismertetése, legalábbis a főbb típusoknak az ismertetése. Itt látunk egy összesítő táblázatot. És hát az első, amit talán érdemes megfigyelni, az, hogy kevés a tárgy a tömegsírba, az így azért mindenképp árnyalásra szorul, tehát kifejezetten mondhatni sok tárgy került elő. Az más kérdés, hogy hány típus és azok milyen arányban. Ugye látjuk, hogy alapvetően viseleti elemekhez tartozik a legtöbb lelet, ami előkerült. Vannak kérdéses tárgyaink is, tehát van egy kifejezetten ilyen kagylószerű, gyöngyházszerű anyaghoz hasonlító körlap formájú anyagunk, aminek a vizsgálatához még természettudományos vizsgálat is szükséges, illetve az azonosításához. És hát ugye látjuk a kiemelkedő számú fegyverleleteket is, amiknek ugye az érdekessége az, hogy amikor a mohácsi csata fegyvereiről beszélünk, akkor ez az 5 tárgy lesz az, ami minden vitán felül a csatához kapcsolódik. Ez az, amiben senki nem fog belekötni, ami teljesen vitán felüli, hogy van 3 lövedék és 2 nyílhegy a tömegsírból, és mindez, mind pedig a többi kislelet, azok támpontokat adhatnak abban, hogy a csatatérről előkerülő tárgyak közül mely tárgyakat válogatjuk be a csata emlékanyagába. Ez természetesen nem áll meg ennyibe ez a kérdés, hiszen nem kizárólag a csata nyomán keletkezhettek korszakos tárgyak, vagy temetődhettek be helyszínen korszakos tárgyak, vagy keletkezhettek lelőhelyek, de az fontos, hogy lássuk, hogy mi a legfőbb mércéje a terepi kutatásoknak. Itt a 3 lövedékkel kapcsolatban becsültünk méretet is, ezt ugye 2-féleképp tudunk kalibert számolni, az egyik az tömeg és sűrűség alapján, ami némileg félrevezető lehet, főleg, hogyha ugye öntőcsapokkal időnként számolni kell, ezeknél a tárgyaknál nyilván kevésbé, vagy öntési hibák, lunkerek esetében, amelyek megváltoztatják a tárgynak a tömegét, esetleg másfajta kémiai összetételű egy-egy lövedék arányába, ezek mind-mind változtathatnak, még hogyha nem is nagyságrendileg a becsült kaliberen. Alapvetően egy sokkal egyszerűbb és eddig beváltabb módszernek ígérkezett a tárgynak a 3-dimenziós XYZ koordináta szerinti megmérése és az adatoknak az átlagolása, amivel a sérültebb lövedékekből is tudtunk átlagot vonni, azzal a fenntartással nyilván, hogy ezek a becsapódott lövedékek, ezeknek darabjai törhettek, szakadhattak, és így nyilván nem tükrözik a kiindulási méretüket. És ezzel értük el a 10-13 mm-es becslést ezeknél a lövedékeknél.
Illetve, hogy egy kicsit tovább menjünk, ne csak olyan módon próbáljuk a csatatérkutatásnak az anyagához kötni, vagy a tömegsír lövedékein keresztül átrostálni a csatatérkutatásos anyagot. Lehetőségünk nyílt metallográfiai vizsgálatokra is. Ebben nagyon komoly hajtóerő volt Németh Balázs, illetve Csóka Balázs, akik két külön projekt keretében vizsgálták egyrészt a tömegsírból származó 3 lövedéket, és ezen kívül még számos más lövedéket is, amelyek Kölke, Csátorhely, Udvar, illetve Majs térségéből kerültek elő, és ezekből egyrészt van egy restanciánk, amit még majd be kell fejezni, tehát hogy alapvetően ennek a tudományos közlése, ez még várat magára, és reményeink szerint minél előbb mi is összekapjuk magunkat, és a magunkét hozzátesszük a tanulmányhoz, de amit előzetesen talán senki nem sértődik meg, hogyha közlök, hogy minden lövedékhez, tehát hogy a két lövedéknek az anyagösszetétele nagyon hasonló, ezek a később előkerült darabok, a két felső darab, és mindegyik lövedék csoporthoz találtunk megfelelőt a csatatérről. És akkor ezzel kicsit fölcsigáztam talán mindenkit, de majd az írásos verzióban ennél konkrétabbak is leszünk. Nagyon fontos az, hogy amiket közöltünk, és hogyha bárki ugye beleolvasott a mostani könyvbe, látta azt, hogy a katalógusban szerepel az, hogy a bokájánál, a nyakcsigolyánál, a jobb karjánál kerül elő valami tárgy az adott váznak. Ez egy másodlagos előkerülés, vagy egy másodlagos pozíció, ugyanúgy, ahogy a csontok, ugyanúgy a tárgyak is mozognak, eléggé valószínűtlen, hogy valaki a szemébe vagy a szájába hordott csatokat vagy párizsi kapcsokat. Nyilvánvalóan a tárgyaknak a zöme az ezt a mozgást ezt nem tudta megúszni, de egy-kettővel találkozunk, aminek a pozíciója fix. Ebből az egyiket említette Pálffy György előttem, ez a háromszög éllapú nyílhegy, ami itt a képnek, a diának a bal oldalán látható, és ezen kívül még egy nyílhegy került elő, érdekes, hogy teljesen más típusú, egy hosszú nádlevél alakú hegytüskés nyílhegy, egy keletiesebb forma. Ez a 2 nyílhegy van a tömegsírban, és még egy tárgyat azonosítottak még terepen nyílhegyként, de ez a restaurálás után kiderült, hogy egy aszimmetrikus alakkal rendelkezik, és sokkal inkább valamilyen késpenge töredéke lehet. Viseleti elemekből fűzővégek, különböző kapcsok, ezek közül is a párizsi kapcsok, csatok a leggyakrabban előforduló tartozékok. Fűzővégek egy teljesen funkcionális viseleti elem a 16. század elején, ugye ruhaujjakat, záródásokat fűzéssel kapcsolnak össze, ugyanúgy, ahogy a cipőfűzőnek a vége, és ahhoz, hogy lyukba befűzzük, egyszerűen könnyebb úgy, hogy van egy végződés. Ebben az időszakban talán kicsit kevesebb lehetőség volt a műanyagra, így a rézötvözet az egy gyakrabban előforduló dolog ezeknél a fűzőknél. Keresztmetszetet általában egy ilyen csigovonalba történő meghajlítással érik el, és általában a vége fele csúcsosodnak ezek a fűzővégek, az általános hosszúságuk az egy 15-20 mm között, és 40 darab van belőlük. Párizsi kapcsokból kicsit több darab van, ugye láttuk, hogy 94 darabot, illetve tételt sikerült kigyűjteni, de valami kapocspár, valami pedig csak egyedülálló kapocstag, vagy van olyan is, ahol több töredék van, amik valószínűleg különböző kapcsokhoz tartoznak. Itt látjuk már, hogy teljesen változatos az előkerülésnek a helye, és nyilván ebből nem is következtethetünk semmire, így körülnéztünk középkori temetkezésekbe, hogy hol a leggyakrabban előforduló ez a kapocs, és hát ezzel jutottunk túlságosan előbbre, mert azt láttuk, hogy azon kívül, hogy fejen nem hordták, gyakorlatilag majdnem mindenhol előfordult. Tehát a végtagokon, a karokon, lábokon, ezen kívül a torok alatt közvetlenül, a nyakcsigolyákon, a mellkason, a lapockákon, a bordákon, a kulcscsonton, a vállakon, a medencecsonton egyaránt előfordul. Itt is a bővebb hivatkozásokat meg lehet tekinteni. És alapvetően nem csak alsó ruházatnak lehet a része, hogy az korábban talán többször elhangzott, hanem felső ruházatnál is találkozunk, akár egy kar záródásánál, akár a felső ruhának a középső, elülső záró elemeiként.
Ugye régészeknél vannak ilyen sajátos perverziók, hogy mindenféle tájait lemérik ezeknek a tárgyaknak, és ezekből megpróbálnak kategóriákat felállítani. Ez önmagában eléggé öncélúnak tűnhet, de hogyha ezeket ásatásonként sikerül valamilyen szinten megcsinálni, akkor ezeknek az összehasonlítása szintén alapot adhat egyfajta rendszerezésre. Alapvetően ezt is neveznénk tipológiának. Nyilván azzal a kiegészítéssel ennél a tárgytípusnál, hogy alapvetően egy teljesen tömegcikkként kezelt és előállított tárgyról van szó, tehát valószínűleg nem kellett mesterlevél ahhoz, hogy valaki párizsi kapcsot hajtogasson. Mégis látunk tendenciákat, hogy hogyan lehet ezeket a tárgyakat csoportosítani, és ezek talán a viselésükre adhatnak majd a leginkább választ, hogy milyen funkciót tölthettek be egyes ruhaelemeken. Szálas anyagmaradványok egy nagyon érdekes kérdés, nagyon rossz állapotban maradtak meg, de valamilyen szinten vizsgálhatók, tehát háncsanyagból fordulnak elő nagyon sokszor len vagy kender rostokból, nagyon sokszor még a sodrási irány is megfigyelhető, ugye főleg párizsi kapcsoknak a szárain, szemeiben látni cérna maradványokat, vagy konkrét szövetmaradványt, és ezeknek a szövését, illetve sodrat irányát is meg lehet határozni, ezeket restaurátor kollégák, illetve egész pontosan Pápai Kornélia restaurátor vizsgálja. Itt alul látunk olyan példát is, amikor a textília az bőrrel van egybevarva, még a lukasztó árnak a lenyomata is látszik a leleten, illetve talán az egyik legérdekesebb az egy ilyen Pompei effektus az egyik textíliánál, hogy hát akár a csontanyag, akár más bővebb kálciumtartalmú anyag, ami akár a talajban is lehetett, nyomán egy karbonátos kiválás figyelhető meg az egyik textilmaradványon, és a belseje már üreges, tehát maga a tárgy az elrohadt, de a lenyomata, a textúrája az vizsgálható még a karbonátos rétegnek a védelmében, vagy abból, vagy annak a képéből. Aztán megint egy érdekes dolog, hogy mit keresnek gyöngyök a tömegsírban. Nem tudom, hogy most hol tart a kérdés az ügyben, hogy mennyire kerülhettek nők a tömegsírba, vagy sem, de ami azt gondolom, hogy egy általánosabb felhasználását jelent egy tárgynak, az sokkal inkább a korabeli ikonográfiai kommunikáció fogja számunkra egy kicsit megmagyarázni, nagyon sokszor férfiak kezébe is látni rózsafűzért, és ezeknek a rózsafűzéreknek sokszor még a színezete is nagyon hasonló, mint amilyen gyöngyök a tömegsírból előkerülnek, tehát ez az opálos fehér vagy a vöröses színnek a váltakozása. Most itt csak egy oltárszárnyat mutatok be, de többször előfordulnak ezek az elemek. Egyébként nem mindig könnyen azonosíthatók, tehát a opálos fehér az valószínűleg üveggyöngy, a másik kettőnél nem volt, illetve a másik négynél, vagy inkább háromnál, mert az alsó az egy félbetört darab, nem volt egyértelmű az anyagnak a minősége, és itt hát makrofelvételen tudtuk elemezni jobban, hogy az egyik ez egy ásványfajta, a másik pedig csont lesz, itt majd további, megint csak labortechnikai vizsgálatok nyomán lehet majd közelebb itt mondani az alapanyagról. Szintén nagyon érdekes és egyedüli egy rézötvözet alapú gyűrű, amin egy latin kereszt látható, az alsó száránál jobb baloldalt hold és csillag, a felső száránál pedig kettő kopott vésett, ami nem azonosítható, de nagy eséllyel pálma ág motívum lehet, hogy ezek a szétnyíló ágaknak is lehet egyfajta stilizált díszítése, tehát egy ilyen térkitöltő elem, de sokkal valószínűbb, hogy a pálma ág jelenik meg itt együttesen a kereszttel, ezeket az égi jegyeket, illetve a pálma ágakat időnként azért megtalálni a korszaknak az ábrázolásain, nem is kell nagyon még időben sem tágítani ahhoz, hogy ilyenekkel találkozzunk. A hold és csillag, mint a világ, már etikai értelemben is világ, vagy akár hatalmi értelemben is világ feletti uralomnak a jele, ugye itt a szűz lába alatt, illetve a fején a csillagból álló, csillagsorból álló korona, és ezek a gondolatok, vagy ezek az értelmezések, ezek gyakran előfordulnak ezeknél a körbefoglalt kereszteknél, hogy a kör az egyfajta egyetemességet akar kifejezni. Mielőtt tovább konfabulálnám a sztorit, azelőtt így le is állítanám, hogy nyilván az, hogy
most itt belelátunk egy pálmaágat a gyűrűbe, az gyönyörű dolog, de alapvetően azt láthatjuk, hogy van egy olyan motívumunk, ami több tárgyon is előfordul, és valószínűleg a korszaknak a sajátossága volt, hogy ezt megjelenítse. Megint csak egyedüli darab, egy aranyforint, ami mivel bokánál került elő, ezért fölmerült annak a lehetőség, hogy esetleg cipőbe, vagy cipőbe bevarva, vagy csak szimplán elrejtve kerülhetett a tömegsírba. Ugye itt az elő- és hátlapnak a köriratának a kiolvasását látjuk, ugye elől Mátyás uralkodói, tehát Mátyás király, hátul pedig ugye Szent László királynak a megnevezése, nyilván elől a Szent Szűzzel, hátul pedig a Szent László alak mellett a körmöcbányai verdejelek láthatóak. 1480-as évek környékén verhették ezt az érmét, és némileg látható rajta a használatból eredő kopásnyom, ugye itt főleg a hátlapnak a tetején, de alapvetően egy jó állapotban fennmaradt érméről beszélünk. Aztán vannak olyan tárgyaink, amikkel kapcsolatban mi is kicsit vakarjuk még a fejünket, például magvak. Tehát, hogy valószínűleg gyümölcsmagvak lehetnek, körülbelül 5 milli hosszúságúak, van belőlük azt hiszem 25 darab. Hogy ez most pontosan valaki megette, vagy nála volt, vagy a zsebébe volt, vagy ez hogyan került be, vagy csak szimplán a betöltéssel együtt került esetleg a tömegsírba, ez kérdés. Szintén érdekes az a több darabból álló lemez együttes, ami még lánykorában, amíg nem szedtük fel, jobban egybe volt, egy nagyon rossz megtartású anyag, és a belsejében, mintha valamiféle kitöltő anyag lenne, fölmerült annak a lehetőség, hogy valamilyen karthüvelyvég, nem egyértelmű, hogy mit keresne igazából egy tömegsírba, de látunk majd példát arra, hogy igazából nagyobb fegyverek is bekerülhetnek éppen ezekbe a sírokba. Szögekkel kapcsolatban fölmerült az, hogy esetleg lábbelikhez tartoznak, hiszen ebben az időszakban előszeretettel talpalják szögeléssel is a cipőket, de a szögeknek a mérete, főleg a szárhosszúság alapján ezeket egyelőre elvetettük. És akkor a előadásnak a zárásaképp is szeretnék kapcsolódni itt egy olyan általános gondolathoz, ami itt a konferencián több előadásba fölmerült, ez pedig egy másik klasszikus idézés az Örök Mohács mellett a Több mint egy csata 1526-tal kapcsolatban, hogy alapvetően, hogyha Mohácsot kutatjuk, vagy Mohácsi csatát kutatjuk, és annak a régészeti leleteit leválogatjuk, akkor az ugye úgy néz ki, hogy ezeket a leleteket felgyűjtjük, és ezekből kiválogatjuk azokat, amik a korszakra vonatkoznak. És ezt lehetne némileg cizellálni azzal, hogy amikor ezekre az azonosításokra analógiákat keresünk, akkor azokat az analógiákat megpróbáljuk azt szerint hierarchizálni, hogy mégis, mint régészeti jelenség, hogyan kapcsolódik a mohácsi csatához, és ebben nekünk annyiból van egy érdekes felvetésünk, hogy ha a török hadseregnek van egy útja, és helyenként vannak konfliktusai, akkor nem csak a mohácsi csatatér az egyedüli, ami régészetileg kutatható. Itt gondolok azokra a várásatási anyagokra is, ahol esetleg előfordulhatnak olyan rétegek, zártabb rétegsorok, amikben jobban látunk intervallumokat keltezhető anyaggal, ezeknek a vizsgálata. Nyilván annak tudatában, hogy ezek ugyanúgy, a horizonnak a többi része ugyanúgy értelmezés kérdése, mint a csatatérről leválogatott anyag, de hogyha több helyen találunk ilyen régészeti jelenséget, akár ostromhoz fűződőt, akár mást, és itt említeném például az úgynevezett Maróti csatát, aminek a helyszínének a megtalálásán szintén már történt gondolkodás, akkor ezeket egybevetve, ezeket együttesen lehetne igazán vizsgálni azt, hogy mi tartozik a csatához, és mi az, ami nem. Egyébként, hogyha itt visszatérünk egy korábbi képre, itt a Sátorhelyi Emlékparkban található, hát könyökvérként apostrofált, valójában nagy valószínűséggel felkarvért látható a képen, tehát igenis vannak nagyobb fegyverleletek is, nem kizárt, hogy későbbi tömegsír feltárásból is jöhetnek még fegyverek, és nyilván az origó a mi részünkről az a tömegsír lesz, remélhetőleg még változatosabb leletanyaggal is.
Szintén szóba jöhet nem csak az 1526-os hadjáratnak a vonalán található régészeti lelőhelyeknek, vagy azoknak a leletanyagának a vizsgálata, hanem egyáltalán a korszak közeli fegyveranyagnak a bevonása. Itt nyilván érdemes a helyi illetékességű múzeum gyűjteményi kutatásával kezdeni, amivel szerintem annyira nem állunk rosszul, mármint lehetőséggel. És itt például egy példát emeltem ki Bertó Gábor egyik korábbi szigetvári ásatásából, ami nagy valószínűséggel összefüggésbe hozható a kontextus alapján Szigetvárnak az ostromával, és egyben formai analógiát jelent a Mohácsi csatatéren 2016-ban talált Fokos baltához is. És ezen kívül valószínűleg itt már a hierarchiába kicsit távolodva a dologtól, tehát az elsődleges ugye az 1526-os hadjárat, aztán következnek a mondhatni Szulejmán időszaka, vagy Szulejmán uralma alatt vezetett hadjáratok Magyarország ellen, és ezeknek a régészeti anyaga, és a harmadik az pedig azok a leletanyagok, amelyek ezekhez a lelőhelyekhez már feltételesen kapcsolódnak, vagy nem egyértelműen dokumentáltan kapcsolódnak, és itt annyiból kijavítanám magam, hogy Szűcs József által felgyűjtött leletanyag az igazán precízen van dokumentálva, tehát kéziratokban ezeknek a pontos előfordulási helyét még tudjuk is, tehát azt is tudjuk, hogy ez a parasztkard, ez Földvárfaluról kerül elő, de ugyanígy előkerül Eskeresztvasú-Szabja sátorhelyről, előkerül a Mohácsi szigetből, és ezeknek az értelmezése szintén hozzásegíthet minket ahhoz, hogy a csatának az anyagi műveltségét azt jobban meg tudjuk ismerni. Köszönöm a figyelmet!